A debreceniek megnyugodhatnak, hiszen ugyanolyan minőségű és mennyiségű marad az ivóvízük az akkumulátorgyár megépülése után is. Erről Áder János volt köztársasági elnök beszélt. A helyiek többsége által elutasított kínai nagyberuházás nemrég megkapta a környezethasználati engedélyt is. Ürge Vorsac Diánával beszélgetünk. Klímakutatóval, a CEU professzorával, jó estét kívánok, köszöntöm nálunk. Hát, ahogy kollégám mondta, megkapta a környezetvédelmi engedélyt a debreceni és a gödi gyár is. Ön mit gondol a debreceni gyárról? Először maradjunk csak a debrecenénél, aztán persze több is van, és nyilván szeretném, hogyha ezt összességében megnéznénk, hogy ezek a gyárak összességében mit hoznak és mit visznek Magyarországnak, de maradjunk most csak Debrecennél. A legnagyobb tiltakozás jelenleg itt van a víz miatt, a mérgező anyagoktól való félelem miatt, attól, hogy egy beton dzsungel lesz ott. Ön mit mond erre a beruházásra? Egy-egy beruházásról sajnos nem tudok nyilatkozni, mert annyira nem foglalkozom részletesen a kérdéssel. Az egyik szemem sír, a másik pedig nevet. Tehát általában az egy jó irány, azt gondolom, hogy most már Magyarország is olyan irányba fejleszti a gazdaságát, ami a fenntartató energiátmenettel vonalban van, tehát egy vonalban előre mutat. Kicsit ideges voltam korábban, amikor itt a Nagybafőbe építettük a belső égésű motorral működő autógyárakat, vagy gyármigyárakat, amikor már megvolt a párizsi megállapodás, mi is ratifikáltuk, tehát tudtuk, hogy ki kell jönni az olajból és a benzinből, és ugye most ma meg is született a megállapodás, vagy legalábbis egy előzetes megállapodás, hogy 2035-től ilyenek nem lesznek. Az akkumulátorgyár az már az energia, tehát az akkumulátorok az energia átmenet része, tehát nagyon fontos az elektromos áramra való átváltás is, az elektromos áram tárolása, az elektromos közlekedés ennek a része. Tehát ilyen szempontból ez egy jó irány. Még arról is szeretném kérdezni, hogy ez mennyire zöld valóban, és hogy mennyire örülhetünk valóban ennek, vagy mennyire jó út ez, és mennyire tudja kiváltani azokat az autókat, amikről beszélt az előbb. Na de jogosan félnek a helyiek, és akkor nem csak Debrecen, hanem általában egy akkumulátorgyár közelében, ahol például Gödnél, hát van olyan város, ez 50 méterre van a ház, a lakóház az akkumulátorgyártól, nagyon sok panasz érkezik, és félnek egyszerűen a mérgező anyagoktól. Az Egyesült Államokban sok ilyen van, a Teslának is van, benne a sivatag közepén, nem tudom, 100 kilométerekre a lakóépületektől. Hát azért nem csak ott, mert Berlinben is vannak gyára is, és sokfelé vannak Európában is hasonló üzemek. Ennek ellenére jogosan félnek, tehát minden hasonló ipari létesítmények kapcsolatban lehet környezetterhelés, és ezek a fajta üzemek, ezek nagyon sok különböző vegyi folyamattal járnak, ezzel kapcsolatban nyilvánvalóan különböző vegyi szennyezések fognak keletkezni. Ha ezeket megfelelően kezelik, akkor azért minimális lehet a környezetterhelés, mindenképpen a víz és az energiaigény megnő. De ezt mindenki... hogy látja, hagyd kapaszkodjak ebből, hogy mennyire kezelik Magyarországon vajon megfelelően? Például a környezetvédelmi hatóság, bízhatnak ebben az emberek? Most úgy tűnik, hogy nem bíznak, bár megvan az engedély. Mit mond erre? Az, hogy ennyire részletesen nem foglalkozom magyarok, ezekkel ezt nehéz megmondani, de általában azt szoktuk mondani, hogy ilyen esetekben rettenetesen fontos, hogy a kezdettől fogva be legyenek vonva a megfelelő érdekcsoportok, társadalmi csoportok, civil szervezetek, szakértői szervezetek, és a kezdettől fogva legyen elég egyeztetés és társadalmi párbeszéd, hiszen ezek azok, amik megelőzhetik az esetleges problémákat később, és nyilván az is nagyon fontos hosszú távon a különböző szennyezések megelőzésében, hogy egy erős civil szféra legyen, meg természetesen egy olyan szféra, kormányszféra, aki betartja környezetvédelmi szabályokat is, és betartatja. Hát az de most van, mert végülis volt tüntetés, meg tiltakozás, de hát mégiscsak megkapta ezeket az engedélyeket, és Fodor Gábor itt volt a múlt héten, azt mondta, hogy óriási hiba, hogy nincs például a környezetvédelmi minisztérium, 5-6 felé foglalkoznak minisztériumok ezzel az ügyel, és így szerinte nehéz, lehet, hogy ezért sem bíznak az emberek. No, azt mondja, hogy nem foglalkozik külön-külön az akkumulátorgyárokkal, nézzük a nagy egész képet, és elszakadunk Debrecentől. A kormány célja, hogy akkumulátorgyártó nagyhatalom váljon Magyarország, Európában a másodikak ezen a téren. Erre mit mond? Hát ez már egy kicsit nehezebb kérdés. Én azt mondom, és lehet, hogy ennek sokan nem fognak körülni, de azt mondom, hogy ha sokat akarunk autózni, akkor ezzel jár, ezzel biztos, hogy valamilyen szennyezés jár.
És azt is mondom, hogy nem megoldás az, hogy elrakjuk a szennyezést valami fejlődő országba. Tehát amíg ezek mondjuk maradtak Afrikában, Dél-Amerikában hasonló üzemek, vagy Kínában, addig egész Európa, és nem csak Magyarországról beszélek, egész Európa, Észak-Amerika ünnepelt az elektromos közlekedést, fantasztikus itt a megoldás, minden megold, és most ez az akkumulátorgyár révén kezdünk fölébredni, hogy lehet, hogy mégsem teljesen fenékig tejfel ez a történet? Nem fenékig tejfel. És nagyon fontos megérteni, hogy igen, nincs tiszta energia, nincs teljesen tiszta energiatárolás, ha nagyon sokat akarunk közlekedni, annak mindig lesz környezeti hatása. Tehát valamennyire én azt gondolom, és nem lehet, az nem egy fair dolog, hogy ezt eldugom egy messze szegény területre. Tehát én azt gondolom, hogy el kell fogadnunk valamennyire az akkumulátorgyárakat is. A valamennyire az egy dolog, hogy épül egy-kettő, meg az is, hogy ez a kis ország ezzel a kis területtel egy nagy hatalommá váljon ezen a területen. Ugye Szijjártó Péter azt mondja erre, hogy aki itt az akkumulátorgyárak ellen küzd, az tulajdonképpen a környezetvédelem ellen küzd, és a zöld gondolat ellen. De mennyire igaz ez a gondolat? Hát ezt nagyon nehéz bármelyik irányba azt gondolom, hogy igent vagy nemet mondani, hiszen az biztos, hogy ki kell szállnunk az olajalapuló közlekedésből. Tehát ez már nem kétséges, hiszen a tavalyi nyár megmutatta, hogy már nem babra megy a játék, nagyon sürgősen le kell szoknunk az olajról, szénről és földgázról. Ideiglenes megoldásként azt gondolom, hogy nagyon fontos az elektromos közlekedésre átérni, viszont azt gondolom, hogy hosszú távon ezt a megoldást ki kell egészítenie nagyon sok más megoldásnak, és nem az a megoldás, hogy egyszerűen kicseréljük a járművekben a motort. Viszont ha már áttérünk, akkor sok gyár kell, sok szennyezőgyár kell. Én azt gondolom, hogy ezeket a legjobb lenne etikus alapon szépen egyenletesen szétszórni a világban, és én azt gondolom, hogy a leggazdagabb települések mennél raknám, tehát Magyarországon se biztos Gödre és Debrecenre, beraknám mondjuk a második kerületbe, én is ott lakom, vagy 12. kerületbe, hiszen azoknak kéne megéreznie ezeknek a hatását, pontosan akik élvezik ezeknek az előnyeit. Sajnos a világon ez sehogy nem így történik. Azt akartam kérdezni, ezt komolyan beraknám a második kerületbe? Igen. Hát jó, nyilván át kellene gondolni, de olyan szempontból ezen az igazságos, nem? Miért van az, hogy a privilegizáltak, akik élvezik ezeknek a technológiáknak az előnyeit, azok csak a jót veszik, és vagy csak a jóban részesülnek, és a szegényebb közösségek, vagy esetleg a kevésbé privilegizáltak pedig fizetik a környezeti költséget. No, szóval, hogy akkor az elektromos autók valóban zöldek-e, zöldebbek-e? Én olvastam egy kutatást, ez a Berlin Strategies Advisors kutatása volt, egy 500 kg tömegű elektromos autó akkumulátorának gyártása, azt írják, 74%-kal több széndioxidot bocsát ki, mint egy hagyományos autógyártása Németországban. Vannak ilyen kutatások, és én emlékszem, hogy ön is azt mondta két évet, talán egy konferencián mondta, hogy az akkumulátorgyártáshoz szükséges ritka földfű megbányászata és iszonyatos környezetszennyező, ami különösen akkor járhat negatív hatásokkal, hogyha nagyságrendileg növekszik az akkumulátorok gyártása a világon. Hát most itt úgy tűnik, hogy itt vagyunk, itt tartunk. Pontosan, és ez még csak a jéghegy egy csúcsa, mert sokkal jobban meg fog növekedni mind az elektromos közlekedésre való igény, mint az egyéb energia és elektromos áramtermelésre vagy tárolásra való igény. Tehát én már akkor is aggódtam, hogy igazából csak az egyik problémát konvertáljuk a másikba, mert az akkumulátorgyár az egy dolog, de aztán lesznek az újrafelhasználó gyárak, és aztán lesznek azok a telepek, ahol megszabadulunk, megpróbálunk megszabadulni már az akkumulátor, az elhasznált akkumulátoroktól, és így tovább. Ez nem lesz egy vicces történet. Tehát én azt gondolom, hogy ez nagyon jó jel arra, hogy felébredjünk, hogy ez valamennyire megoldás, de igazából ez sem megoldás, mert csak csöbörből vödörbe kerülünk. Akkor is meg kell csinálni, de nem ez a megoldás. A megoldás az, hogy gondoljuk át a közlekedési igényeinket, és tervezzünk olyan városokat, alakítsuk át úgy a városainkat, hogy ne kelljen naponta órákat dugóban ülni, akár elektromos, akár benzinpöfögő autóban, 15 perces városokban tudjunk, városrészekben tudjunk rollerrel, szegvéllyel, gyalog, ahova eljutni, mindenhova, ahova
az embernek általában el kell jutni egy nap alatt, a maradék közlekedési igényeket pedig megosztott közlekedési rendszerekkel, ami tulajdonképpen egy pályán, tehát gyakorlatilag egy város, egy mai város, nagyváros összes járművének a 3%-a ki tudna szolgálni az összes mobilitás igényt, ha egy közszolgálati, tehát a tömegközlekedési rendszer, egy megosztott közlekedési rendszer. Tehát ezt kellene tenni, de most a jelen állás szerint, hogyha megvalósul a kormány terve, és további akkumulátorgyárak épülnek a mostaniak mellé, ugye azt mondod, hogy igazából igazságosan szét kellene ezt teríteni, ahhoz képest ebben a kis országban lesz nagyon-nagyon sok, akkor milyen környezeti hatása lesz ennek, vagy milyen következményeket lehet maga előtt? Ezt én nehezen tudom megjósolni, mert annyira nem ez a szakterületem egyrészt, másrészt pedig azért, mert általában ezeknek a hatásait jóval később látjuk meg, a nagy hatásait. Tehát ugyanúgy, ahogy most csak például a folyószabályozást, az összes lápos vagy vizes élmények lecsapolásának, 100 év múlva láttuk meg a negatív hatásait, hogy igazán nem volt olyan nagyon jó ötlet. Például ugyanúgy a belső égési motoroknak az éghajlatváltozást, igazából amióta először bepöfögtek a városokba, azután 100 évvel láttuk meg, hogy ez igazából nagyon nagy baj. Én azt gondolom, hogy ezeknek is az igazi hatásait persze lehet azért előrejelezni, és az is tényleg nem mindegy, hogy hogyan üzemel egy-egy ilyen üzem, mert azért már tudunk nagyon jó tiszta iparágakat és ipari üzemeket működtetni, úgyhogy ne feltétlenül járjon nagy környezetszennyezéssel. Ennek ellenére azért igazából a hosszú távú hatás az sokára fogjuk meglátni. Én azt gondolom, hogy rettenetesen fontos, hogy itt maradjon ezen a témán nagy figyelem, és hogy nagyon sok társadalmi egyeztetés, ilyen szakmai egyeztetés, hogy ha már ezt így döntöttük, hogy ebbe az irányba megyünk, amit rossz, de én nem mondom azt, hogy nem szabadna. Valakinek meg kell csinálnia, és ennél vannak szennyezőbb gazdasági ágazatok. Tehát hát úgy tűnik, hogy a kormány ezt választotta, és itt ezt megcsinálják. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Köszönöm a meghívást.